Na, sziasztok emberek, én Poison vagyok, és ez itt a Roblox The Mimic Book 2, Chapter 2, vagyis Jealousy Nightmare 2. Nem is húzom az időt, igazából már el is indultunk. Itt annyi lényeg, hogy jönnek itt két ilyen buzi, nem tudom mik ezek. De megyünk. Úgy rohanunk, mint az állat. És itt végre meg van csinálva a stamina rendszer. Én ezt konkrétan alig akarom elhinni. Ennyi volt. Itt nem baj, ha HP-t vesztünk, úgyis fölhillelődünk, szóval olyan semmi probléma nincs. Jó is lesz ezt egyébként végigjátszani, a végre valahára haladni, hiszen január 13-án hivatalosan is érkezik a Book 2 Chapter 3. Egy hivatalos release date-et kaptunk, ami nagyon-nagyon jó. A Shenzai, akit itt leírt előbb ez a valami, pontosabban az, akivel vagyunk, de a Shenzai az akihez odafutott először a karakterünk, az ilyen magas, sovány, tudjam én ki, ez a ilyen félkapusznis buzi. Tudjátok milyen idegesítő a kontrollt nyomva tartani amúgy? Egyszer fölállok véletlenül, azt annyi nekünk. Ezek itt zabálnak, vágod? Itt zabálnak. Ezt csak itt balról tudjátok megkerülni. Na gyerünk. Gyerünk, mozgás. Végre meg van csinálva a stamina rendszer. Az új stamina rendszerben az a jó, hogy gyorsan tudunk menni, gyorsabban regenerálódik és tovább kitart. Tehát annyira kellett ez már a mimikbe. Ne tudjátok meg. A poklát megjártam az előző részben a Jealousy Chapter 1-jel, mire kivittem egyedül. Fú, az tényleg egy kínzás volt. Minden esetre most itt vagyunk a Chapter 2-ben. Nagyon-nagyon sokan vártátok már egyébként, hogy mikor viszem ki. Én amúgy ezt vettem észre, mert azért már nem egy embertől megkaptam. Ugye ez jelenleg a legújabb, de hamarosan... Jaj, egy tálat kell elsőnek fölvenni. Muszáj volt egy jó nagyot sóhajtanom. Jaj, az ellenfelet Kushimbónak hívják, ezt Kushimbónak hívják. Látjátok, hogy nem tartott nagyon sokáig, mire kikerültem, tehát... Egyébként vannak elképzeléseim, van egy tervem, amit nem tudom, hogy meg fogok-e tudni valósítani valaha is. Van egy ilyen titkos szoba amúgy, gondoltam megmutatom, hát ha nem tudtatok még róla. Van egy tervem, ugye január 13-án jön a Chapter 3, ami azt jelenti, hogy én videót, ugye hát nekem kell egy kis idő, míg azért megtanulom a Chapter 3-at. Gyorsan tanulok, de azért akkor is egy kis időre azért szükség van, ami... Ez komoly? De tényleg kell egy kis idő viccen kívül, amíg meg tudom rendesen tanulni. Szóval, hogyha megtanultam, akkor... Ó, bazd meg. Akkor, hogyha megtanultam és tényleg el is készült a Chapter 3-ról a videó, ti is láttátok, kitettem, stb. Akkor arra gondoltam, hogy csinálnék egy
csinálnék egy olyan videót, úgy nagyjából, hát időt nem tudok mondani, de egy olyan videót, ahol ténylegesen leszedem a Robloxos shadert, többféle shader van, egyet leszedek, és arra gondoltam, hogy egy ilyen, hát nektek tetszene, akik tényleg Mimik rajongók, azoknak tetszene, és egy jó ideig elfoglaltságot tudnék nekik adni. Azért lenne egyébként egy nagyon-nagyon jó megoldás. Jön a beszari bogár, bazd meg. Tehát arra gondoltam, hogy miután leszedem a shadert, és tényleg shaderrel, nekem erős gépen van, szóval ha nem is a legjobbat, de azért egy eléggé jót föl fogok tudni venni, csak aztán ugye kérdéses, hogy a videóban fog elaggolni, majd erre is megpróbálok. Lehet, hogy nem lesz 1440x60-as felbontásban, hanem csak 1080x60-asban, de legalább egy nagyon-nagyon szép shadert fogtok látni. Igyekszem, ez tervben van, viszont ez egy ilyen 4-5 órás videó lenne. Hát most gondolhatjátok, hogy miért nem livestreamben csinálom, hát azért mert most őszintén kinézni a livestreamet, tehát még azért nem vagyok jelenleg olyan szinten, hogy nézzen bárki is tőlem live-ot. Tehát van 10 feliratkozóm, 30-an nézik a videóimat átlag. Bár livestreamezni azért kicsit erős lenne. De tényleg egy ilyen 4-5 órás videót csinálni, ahol mindent kijátszunk, az összeset. A Book 1 Chapter 1-től egészen a Book 2 Chapter 3-ig az összes game módot, mindent, ami csak létezik. Ami van a Mimikben, a Death Challenge-et, a Book 2 Chapter... Ja várjál, te hülye vagyok, bazd meg, még 2 videót fogok kitenni, hiszen a Book 2... A Book 2 Chapter 3-ba ki fog jönni egy limitált kiadású, egy limitált event. Azt hiszem Snowy Hell-nek hívják, vagy valahogy így. Kilíkelték már, maga a készítő rakott ki róla videót, ahol elvileg egy ilyen baszott nagy Yeti ellen kell megküzdeni, aminek szarvai vannak. Szóval nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hát az valószínűleg úgy szinte egy külön videó lesz, szóval még 2 videó, aztán jöhet ez a 4-5 órás valami. Azon gondolkodtam, hogy megvárom, ameddig kijön a Book 2 Chapter 4, ugye valószínűleg az lesz az utolsó rész, tehát aztán akkor egybe letudni 2 darab könyvet, egyben letudnánk 2 könyvet, de ez szerintem nem jó, hiszen ha belegondolunk, hogy a Chapter 2-re mennyit kellett várni, tehát a Book 2 Chapter 2-re vártunk majdnem 2 évet, na jó, nem 1 évet biztos, hogy vártunk rá. 1 évig vártunk rá, úgyhogy itt leugrunk, nem halunk meg. Tehát ebből kiindulva, meg a Chapter 3-ra is azért vártunk, nem is keveset. Hát... Nagyon-nagyon szkeptikus vagyok, hogy őszinte legyek, szóval... Na várja. El lehet kapni a szélét. Tehát... erre gondoltam, hogy egy ilyet csinálhatnánk egyébként, viszont ebben nem elég, hogy shaderrel játszanék, hanem, amúgy bocsánat, hogy ilyen lassan beszélek, csak koncentrálok. Közben leugrottam egyébként, meg azért, hogy itt éledjek, tehát arra gondoltam, hogy ezek speedrun részek, tehát ez a 4 órás, vagy nem tudom hány órás videó, ahol mindent kiviszünk, itt speedrunolnék. Tehát itt tényleg freestyloznék, mert azért ha hiszitek, hanem a Mimikben is lehet freestylozni, tényleg a maximális tudásomat mutatnám nektek, és megpróbálnánk akkor egy ilyet létrehozni, hogy ez tervben van, majd meglátjuk, hogy ez hogy sikerül. Őszinte leszek, ehhez az kell, hogy én le tudjak szedni egy shadert. Ha le tudok szedni egy shadert, akkor oké. Alapból így, hogy
csinálok egy 4 órás videót, és csak freestylozok benne, az senkit nem fog érdekelni. Titeket akkor már viszont érdekelne, ha kompletten egy olyan shaderrel jönnék ide, hogy azt hinnéd, hogy nem is a Robloxban vagy. Tehát akkor már érdekelne titeket, legalábbis egy pár embert. Biztosan. De őszinte leszek, engem nem érdekel, ha csak 30-an néztek, akkor is meg fogom ezeket csinálni, mert tudom, hogy valakinek így is segíteni fogok. Van egy közeli ismerősöm, volt osztálytársam, aki föl van mentve matekból, és szereti a videóimat nézegetni. Hát üzenem neked, ha nézed, tudod te, hogy rólad van szó. Ezt normál módon meg fogod csinálni előttem, csak szólok, ezt a matekot. Mik kellenek? Kell az a... ez hetet ér, akkor amaz 7 meg 4 az 11, meg 2 az 13. Nagyon jó. Kellene az, ami 2-t ér. Mi csak meg is találtam. 2 meg 4 az 6, meg kell, ami 5-öt ér. Na melyik ér 5-öt? Az. A másik ilyen fura kínai-japán jel. Tudom, hogy japánnak hívják, de a kínaiakhoz hasonlít ez a jel. Amelyiket éppen most akarom berakni. Ez. Na elvileg meg vagyunk. Fú, de itt is a kontrollt lenyomva tartani, tudod milyen fárasztó? Ha fájnak az ujjaim, pedig még igen az elején vagyunk, tehát azért úgy nagyjából, na jó, azért nem az elején, inkább azt mondanám, hogy a közepén vagyunk. Na de akkor elmondanám, hogy hogy működik a coin system. A coin system az nagyon-nagyon egyszerű, lehet a pályán találni. Ha ennek a zubossinak ti adjátok oda a kaját, tehát aki odaadja, az is kap, úgy tudom, 25-öt ételenként. És azért megyek lassan, hogy tudjak közben beszélni. Minden esetre már most elkezdek főzni, ugyanúgy itt vannak a chapter 1-ből ezek az őrök, vagy nem tudom kik ezek. Tehát annyi a lényeg, hogyha eljutotok a Nagisa boss fight, egyértelműleg Nightmare módon, tehát a normál módról itt ne is álmodjál. Nightmare módon, hogyha eljutotok a Nagisa boss fight második phase-éig, tehát a phase 2 Nagisáig, vagyis a Sea Serpent változatáig, akkor elfelejtettem izét rakni, lábost, akkor megkapjátok a coinokat. Bocs, hogy én lassabb leszek, csak tényleg koncentrálok. És ja, ezekre van ahhoz szükség, hogy ti azt megkapjátok. Arra, hogy eljussatok egészen, tényleg konkrétan, vita nélkül el kell jutnotok addig a csodálatos Nagisa második fészig. Tök mindegy, hogy meghaltok-e vagy nem, de el kell odáig jutni, vagy különben az összes, amit összeszedtetek, az el fog veszni. Jelenleg a coin system az így működik, aztán majd lehet, hogy ez megváltozik később. Fogalmam sincs, amúgy elég gyorsan főzök, nem? Tehát... Szerinted még egyet össze tudok rakni ilyen rövid idő alatt? Hát na, azért ennyire rövid idő alatt... Amúgy nekem azt mondták, hogy elvileg olyan gyorsan főzök, mint egy Hall of Famer, ami jót jelent, hiszen... Az azt jelenti, hogy lehet róla szó, hogy egyszer az is lehetek. Ezt a legidegesítőbb egyébként összerakni, ezt a hülye izét. Zabálj csak te, tetve zubossi. Fogd már meg! Na gyerünk főzni. Most 3 ilyen szarra is szükségem lesz.
Ugye hát én már maximum pénznél vagyok, tehát én magyarul már nem fogok itt kapni semmit. Ha üszkös lesz a lábam, még akkor se. Ragd már be, hát mi van az E betűvel? Már annyit nyomtam, hogy... Húha, ez lehet, hogy nem tetszett neki. Ezzel tényleg lehet, hogy elkéstem. Ajajajajaj. Na, de jó vagyok, ilyen vegyesen csináltam meg. Ahogy tetszik a kollekcióm, srácok, jó? Jó, mi? Na figyeljetek, csinálunk még 3 ilyet. Ha marad rá 17 másodpercből elég idő. 3 ilyet, és akkor marad 2 tartalék a leveseknek. Valaki, aki diákmunkázik és étterembe dolgozik, azoknak nem kell egy ilyen gyors szakács, mint én? Összeraktam 3 ilyen és egy teljes sor, bazd meg. Hát igen, ilyen az, ha valaki tényleg tud Azt mondja, nem tudok főzni. Láttátok? You really can't cook, kid. Hát nézd már meg, mit főztem, csezd meg. Lakomát készítettem Zubossinek. Zubossinak hívják ezt a hülyeséget. Az igen, öcsém, mekkora pók. Na mindegy, kövessetek, vagy különben meg fogtok halni. Gyerünk, mozgás, gyerünk, mozogjával, vagy gyerünk, bassz meg, nem állunk meg. Sziklák esnek rám. Tudom, hogy van olyan köztetek, aki azt kívánja, hogy essen rám egy közülük, de nem fog rávesni egy darab se nyugalom. Ó, bassz meg, itt nem jó irányba mentem. Na mindegy. Láttátok, hogy nem akart fölengedni? Pedig a szélén mentem, rohadjon meg, és ott is kell menni. Értitek? Én a running part kellős közepén ráérek hangot állítani. A running part kellős közepén ráérek. Minden most már visszarakom, csak sőt egy 3-asra föl is veszem, mert majd itt fog kelleni. De értitek, én kényelmesen ráérek. Na, ezt a nőt Teirunak hívják. Ráléptek, beaktiváljátok. És most lehet indulni. Elfutunk, ahol ő van, jó? Hello. Ez amúgy egy nő. Tehát volt, aki fiúnak hitte. Én is elsőnek annak hittem egyébként. A japánoknál az ilyen általában fiúruha a japánoknál. És nem, kedves anime rajongók, nem az animéről van szó, itt a japán kultúráról van szó, és a japán történelemről. Nem az animéről. Hát már tudom, hogy vannak anime fannézőim, például aki kijavított, hogy szakurafáknak kell hívni a sakurafákat. Jaj, közben mindjárt meghalok. Tehát... ez itt a japán kultúra, jó? Köszi. Hogyha a hangnál jöttök föl a létrán, akkor megmarad a futásotok és tudtok szaladni. Tehát magyarul nem fogtok a körzomban rohadni. Gyerünk. Miért vesztettem HP-t?
Gyerünk, mozgás. Itt létezik egy ledder trick, de azt nem fogom most megmutatni nektek, mert az a speedrunos taktika a ledder trick, jó? Tehát az még odébb van, jó? Tehát tényleg... Memoriter. Ezt a palit amúgy Ryoshi-nak hívják. Ez nem speedrunos rész, itt nem mutatom meg a ledder tricket. A ledder trick az túlságosan nehéz kezdőknek. Milyen érdeklődően néz, figyelj! Anyádat izé... fújtorogjad le, ne engem. Úgy látszik, hogy mégis meg fogom mutatni a ledder tricket. Annyi a lényege, hogy a Ryoshi az előző szintre fog leéledni, és nem ide, ahol mi vagyunk. Tehát magyarul mi most itt nyugodtan dolgozhatunk. Egy, kettő, három, 5, 6. A kurva anyádat. Elbújjunk, jó? Vagy lejövök mindjárt. Tehát a ledder tricknek, amit most láttatok, ez csak single playerben működik. Ledder trick only egy single player. Tehát aki ezt megcsinálja multiplayerben, az meg fog halni. Nincs ilyen multiplayerben. Ez úgy néz ki ez a ledder trick, hogy csak a létráknál működik, ugye 3 darab szint van. És ez úgy néz ki, hogy nektek, úgy tudom, hogy a legelső létránál nem működik, a legelső létránál ez nincs. Jó? Tehát azt jegyezzétek meg, a legelső létránál ez nem működik, személyes tapasztalat. Annyi a lényege, hogy amikor halljátok a hangot, akkor elkezdetek mászni. Anyád! 2, 3, 4, 5, 6. Mindjárt jön a hülye Ryoshi. Tehát akkor addig magyarázok. Tehát annyi a lényege, hogy mikor halljátok a hangot, akkor elkezdetek mászni, de na tehát halljátok ezt a hangot, és föl kell érnetek, mire a Ryoshi az így kijön. Tehát így a szintek között így lehet vele trükközni, mivel akkor a Ryoshi az az alsó szintre fog jönni. És fontos, hogy a létrának nem lehettek a tetején, tehát olyat nem lehet csinálni, hogy a létra legfelső fokán állok, és a hangnál szépen fölmegyek, mert olyan nem működik. Akkor nem lesz érvényes, tehát akkor meg fog ölni. Annyi a lényege, hogy a legelejétől, hát vagy majdnem az elejétől, úgy nagyjából a felétől, de a fele előtt egy kicsivel. A fele előtt egy kicsivel legyetek, és fel kell mászni a következő szintre, és ez visszafelé is működik, tehát ez úgy is működik, hogyha mondjuk fönt nincsen időben szekrény, halljátok a hangot, és neves egyszerűséggel csak leugratok. Tehát akkor így arra a szintre fog leéledni a Ryoshi, és ti biztonságban vagytok.
Na, ennek a kisgyereknek az anyját kell megkeresni, akik ezt az anyukát Kurajaminak hívják, és sokan idegesek lesznek tőle egyébként. Sokak szerint ez nehéz, pedig szerintem pont, hogy könnyű. Ez a Kurajami, ez nem nehéz. A szekrényből semmilyen körülmények között nem tud kiszedni titeket. Szekrényből ez nem szed ki senkit. Amikor a szívdobogást halljátok, akkor ne gyertek ki. Jaj, Istenem. Jön Kurajami, tehát nem tudom, hogy nem vett észre, de jön, tehát megvárjuk, ameddig elmegy innen. Remélem, vigyázzunk, mert visszafordulhat. Jó, elhúzta a csíkot. Jó, erre van, hála Istennek, nem ott bent. Fú, de idegesítő lenne. 3-szor kell megtalálni, single playerben csak 3-szor kell megtalálni. Multiplayerben többször is meg kellhet, akár 4-szer. Legrosszabb esetben 5-ször. Úgy tudom, hogy... hát le lehet futni Kurajamit, ijesztő a feje, tehát azért... megjegyezném, hogy ő nem azért füstölög, mert fingik, hanem azért, mert rohadt ijesztő. Nézzétek meg, hogy néz ki, bazd meg. Nem tudom, mennyire halljátok a röhögését. Itt van a fal mögött. Viszont mivel arra ment Kurajami, ezért én most erre kell jöjjek, hogy egy kört tegyek. Most ez azt hiszi, hogy kibaszhat velem. Akkor sem veszel észre, te szarjankó. Ez a Kurajami, ez nem hall semmit sem egyébként, de elég gyakran megfordulgat. Multiplayerben egy szekrényben egyetlen egy ember bújhat el. Megvárom, míg elmegy. Pont arra van. Ha közel van, akkor egy ilyen kis jelecske segít. Visszajön, bazd meg. Jó, figyeljünk. Még egyszer kell megtalálni. Na, innentől kicsit nehezebb lesz ez a hang, ez azt jelentette, hogy a kurva anyjába vett észre. Fél évszázadról vett engem észre amúgy, tehát nézzük, mire ide jön, geci. Azért jött ide, hogy most visszaforduljon. Az anyádat már, hát, hogy de még az forgolódik, mondom én. Na most várjunk akkor egy kicsit. Na, hát nem hiszem el. Hülye Kurajami, de valahol ez itt, hogy sokkal messzebbre is el tudám spawnolni, sokkal messzebbi helyeket is kinézhet magának. Na ne! Ugye nem oda bent. Jó, hála Istennek, oda be is tud menni, és onnan kifutni elég nehéz. Ez, hogyha közel van a sikoly Kurajamihoz, akkor ő azt meghallja. Alapból nem hallja a lépéseket, de a kisgyereknek a sikolyát azt meghallja. Ha közel van hozzá. Te, ez azt hiszi, hogy okosabb, mint én. Előbb innen jött, de direkt megfordult, hogy szembe kapjon engem, hát. Te, ez szerintem úgy mozog, mint én. Onnan jön.
Hát azért ennél kicsit több eszem van, kedves Kurajami. Kurvajami. V-vel. A kapunak tudom, hogy hol van a helye. Menj már innen, kurva repülő! Japán hadízé, bazd meg! Hát nézd meg, nem a második világháborúban vagyunk ez itt. Illetve hát Kurajami szerint úgy látszik, nézzétek, hogy jön. Milyen keze van ennek? Korlátozva vannak a lépéseinek a hangja. Tehát ilyen egy-egy lépést hallunk csak. De van olyan amúgy, hogy semmit nem hallotok, olyan is előfordulhat. Ez nem mindig ide fog leszpónolni, csak szólok. Ilyen 3 helye van a kapunak. De az a bugyborékoló hang az nektek segít. Na ez jó lesz, öcsém. Jó, sötét. És itt nincs, jó. Ebben a házban ott szokott lenni azon a falon. Ezeknek van egy pár locationje egyébként. Most csöndben maradok, mert ilyen pittyegő, és hát egy ilyen pisszenő hangokat lehet hallani. Így ilyet, nem tudom mennyire hallottátok a videón. Na, hogyha nem szedtek föl egyet, de ameddig nem szeditek föl az elsőt, addig Kurajami nem fog ide jönni. De ez a Chapter 2, ez egyébként csak szólok, hogy ez egy copy. Tehát lekopizták hogy hívják ott? Squid Games-t, és lekopizták Slenderman-t is. Tehát ez a Kurajami, ez olyan, mint a Slenderman. Elét teremtődik, azt a ránézel, meghalsz. Csak itt át tudsz rajta menni. Keresztül tudok rajta futni, ha éppen úgy akarom, vagy így lefelé nézhettek. Nem nehéz ellenfél. Kurajaminál láttam már rosszabbat is. Na, ebben a házban szokott lenni, és van is. Ez volt a 3. darab, na még ugyanennyit. Szóló módban, úgy tudom, hogy ha 4-en vagy 5-en játszatok, akkor 11-et kell megtalálni. De van olyan, ahol csak 8-at, most így fejből nem tudom a számokat. Azért akkora mimik szakértő nem vagyok, hogy fejből tudjam, hogy mikor erre hallottam. Menj már innen. Hülye tahó. De ebbe a házban nincs. Ezt már megnéztük. Még egyszer elém teremtődsz, el fogom törni a kulcscsontodat, bazd meg. Tudod, kit zavarjál meg a taktikázásába. Jelenj anyádat. Valaki hozzon egy kalapácsot. Habár nem érem föl, várjál, mert ez akkor, amit ide kína. Na, ez is valahol itt jelzi. Csak nem tudom, hogy... itt a bokorba. Na és innentől Kurajami kicsit agresszívabb lesz. De cserébe látjuk, hogy hol van az utolsó papír. Nem mindig az utolsónál lesz agresszívabb amúgy. Ha multiplayerben játszatok, akkor az utolsó előttinél lesz. Na csodás. あなたが勝ったみたいね。今なら助けてあげられる。ポンポンが脱出のお手伝いをしてくれる。 Hát ebben a pomponban nem bíznék. 心配しないで。彼女を信じれば導いてくれる。 Csuklok, csezd meg, és nincs nálam víz. Na, a Nagiza boss fight következik. Ugye a coinokhoz a második fázisig kell eljutni. Na, én most segíteni fogok nektek. Ez az ágy... Nem ez. Ez az ágyú nagyon-nagyon fontos lesz majd később. Nézzétek meg, milyen gyönyörűen meg van csinálva, ilyen nagyon szép piros az arca, gondoljatok el egy shaderrel hogy nézhet ki. Ugye a történet annyi, hogy a Kyogi az lehozott minket ide, és most éppen ennyi nagyon a Chapter 2 története, azt
Hát... Így ezen a Mi a fasz? Ja, hogy én összekevertem az oldalakat, bocsánat. Hát 5-ből 4 eltalálta. Na ilyenkor fog hányni. Ilyenkor ide gyertek, ide így. És utána ide rohantok. És boom! Egyet belelőhettek. Utána visszajöttök ide. És megvárjuk, ameddig elmegy. És lelőjük. 1-ből 1. 2-ből 2. 3-ból 3, 4-ből 4, 5-ből 5. Egyből 1, 2-ből 2, 3-ból 3, 4-ből 4, 5-ből 5. Na jó, nem fogom mindig számolni. Tehát ilyen 3 5-ös találatból. Hoppá, láttátok? Elfordult. Nem harapott, nem harapta meg a hajót. Ez a fő támadása. Nézzétek meg, mennyire gyönyörűen meg van csinálva a Nagisa. Fogd már meg! Mindig ezen az oldalon siklik el. Tehát látjátok, hogy legtöbb esetben is 4-szer eltalálom legalább, de vannak 5-ös találatok is. Ha megöltétek, akkor gyertek ide ehhez a karthoz itt. Szopatsz engem. Nézzétek meg, hogy mennyire gyönyörűen meg van csinálva a Nagisa. Nézzétek meg, mennyire szép ez a haj. Én maga annyira jól megcsinálták, az a 2 lyuk ott a fején, egyszerűen zseniális, mint ha valami maszk lenne rajta. De higgyétek el, ez nem ennyi volt, tehát ez... Na várjatok, ide jövök a kardhoz. Hol a kard? Ja, itt.
Na ezt, na itt lesz, na idáig kell eljutni. Na idáig kell eljutni ahhoz, hogy kapjatok pénzt. Ha itt meghaltok, akkor megmarad a pénz. Na. Annyi a lényeg, hogy ehhez a második ágyúhoz álljatok. Van egy kombója. Van egy kombója, hogyha kidugja ott a fejét és azonnal visszahúzza, akkor itt el fog egyet ugrani, majd jaj! Majd még egyet, és akkor föl kell ugrani az ágyús ládára, ahogyan én csináltam, és akkor jól jártok. Tudjátok egyből ütni. Tehát mindjárt még... Na ilyenkor ide. Anyád, picsája, menj innen. Tehát ilyenkor. Föl az ágyúsra, és bum. Nézzétek, mennyire szépen néz ki. Milyen gyönyörű sárga szemei vannak. Gyerekek, itt vannak a rendőrök. Nem viccelek, itt szirénázik egy autó. Remélem értem jöttek. Oda nem fogunk elmenni. Na, hogyha ilyenkor ott marad, akkor csak tegyetek egy kört. Nézzétek, így, körül, így, ne. Na láttátok? Megint megtörtént, amiről beszéltem, hogy följött, és akkor ide jöttök így. Meg akarom mutatni az egyik támadását, azt a dashelést. Meg akarom mutatni az egyik támadását, ahogy mondtam, azt a dashelést. Na, errefelé, erre az oldalra. Na majd lehet mindjárt oda, átállok arra az oldalra, hogy lássátok. Hát, ha megcsinálja, kérlek, csináld meg, csináld, erre gyere, erre gyere. Na várjatok, van egy ötletem, átjövök ide, hogy itt csinálja meg. Ó, bazd meg. Maradjatok itt, jó? Na hát ilyenkor az a taktika, hogy itt megálltok. Bazd meg. Amikor dash-sel, akkor álljatok így ide ki. És most halt meg.
Viszont most nem fogok beszélni. Nem én horkolok, nyugi. Na ezt figyeljétek. お前はこの物語のヒーローと思っていたのか、兄貴。笑わせるな。俺の仇を討つつもりで探偵になったのか。もうやめろ。お前が俺のことを思ってるふりして。情けない。彼はもういない。お前が知ってた潜在はもういない。深海は俺のことを呼んでいる、兄貴。深海だけは俺を分かっている。俺はここで自分の運命を果たしている。俺の世界へようこそ、兄貴。私たちの神様が司っている世界、エンズ界様。És így kötünk ki a pokolban, a Jigokuban. Na viszont embereként csinálok itt egy vágást, és megmutatom nektek a lámpásokat, jó? Na hát akkor itt is volnánk a zenét, azt levettem, ezeket innen elküldjük. Nos, hát jelenleg ezek nem tudom, hogy limitáltak-e, jelenleg 2 item shopos, bocsánat, 3 item shopos lámpás van. A Zuboshi, The Great Ushoni, aztán Pompon, tudjátok, amelyik föllökött minket a hajóra. A B-Kuria, Nagisa, The Sea Serpent. Összesen 3500 coinba kerülnek. A boss fight, az első face, az 300 pénzt ad, a második face úgy szint 300-at, szóval, hogyha végeztek Nightmare-en, kapásból 600-zal kezdtek. Én azt mondom, hogy egy szóló, hogyha egyedül csináljátok, olyan 800-900-at ad egy kör. Tehát nekem 4 kör kellett magyarul, hogy ezeket megszerezzem. Ezekről annyit szeretnék mondani, hogy ezek a VIP lámpás, itt például ez itt ugyanolyan, mint a sima, csak 2-szer olyan erősebb, de egy teljesen különleges lámpás. Ez a fan pedig a pay to win-es szánalmas fegyver, ezt csak az igazi lúzerek használják, de komolyan mondom. A Chapter 3-ban és a Chapter 4-ben visszahilleli az összes HP-dat a boss fightnál. Aki ilyenre szorul, az egy igazi noob. Tehát nem tudok erre mit mondani, aki erre szorul, hogy nyerjen, az egy igazi paraszt, meg se érdemli a lámpást. Én ezt be se hoztam volna ilyet a játékba. Na lássuk akkor a lámpásokat. 3-at lehet venni. Az első a Pompon. Ez egy gyönyörű szép kék lámpás, látjátok, ott is van benne maga Pompon, és alapvetően meg egy akvárium. Ennek a kinézete 10/10, ha így megnyomkodjuk, akkor így, hát, meg lehet pörgetni. A fényessége 10/8. Tud világítani azért. Itt van a Zuboshi, amely lebeg az én karomon, de ez alapból a man armra, tehát az alap Robloxos karakternek a karjára van kitalálva. Nézzétek, tudjátok, ez az a pókszerű valaki, aki üldözött minket, meg ezt kellett felzabáltatni. Hát ő is itt van. Ennek a fényessége 10/10, a kinézete, hát szerintem maradjunk egy 10/6-nál. Azért meg lehetett volna jobban is csinálni ezt a Zuboshit. És végül Nagisa, hát aki lebeg ugyan körülöttem, de ezt figyeljétek. A Zuboshinál nincs semmi különlegesség, de itt igen. Rányomunk 2-szer. Ennek is ilyen egyedi van.
de még rendesen utána is harap amúgy. Na, a kinézete 10/10, tehát szerintem ez elég egyértelmű. Még úgy harapott utána. A fényessége úgy szint 10/10, ezt korábbi videóból már láthattátok. Hát a skinem az nem a legjobb. Még annyit el szeretnék mondani így ezzel a kezemben, hogy lehet tőlem segítséget kérni, azzal a feltétellel, hogy nem csak én fogok dolgozni, hanem ti is ugyanúgy dolgoztok, és hogyha korán meghaltok, akkor nyilvánvalóan lehet újra próbálni, de ne az legyen, hogy direkt meghaltok. Én azt egyből kiszorom, hogyha valaki direkt meghal, hogy majd Poison leszólózza. Nem, ilyen nem lesz. Írjátok le a Robloxos neveteket, és jelöljetek be. Én nem jelölök vissza akárkit. Ha látom a komment szekcióban a nevedet, akkor valószínűleg beszívezem a kommentedet, és elfogadom a barátkérelmedet, és akkor majd ott Robloxon, esetleg DC-n, ott Robloxon lehet arról szól, hogy leírom a DC-met, vagy valahol, aztán megadjuk, aztán megbeszéljük, hogy mikor, hogyan segítek. Akár nem tudom, ha kell, valakit megtanítok, ha éppen van időm rá. Sokszor vagyok itt egyébként, hiszen gyakorlok. Na, hát valaki úgy látszik szereplési vágyal rendelkezik. Hát ennyit szerettem volna. Ja igen, és annyit, hogy a Book 2 Chapter 2-ben nincsen újraéledés. Tehát eddig a Book 2 Chapter 1-ig úgy volt, hogy újjá tudtál éledni, akármikor, tehát hogyha mondjuk nem tudom, a multiplayerben a társad elvitte valameddig, akkor te újra élettél. Na itt ez teljesen ki van véve. Itt ha egyszer meghalsz, vége van mindennek. Ezért utálják sokan ezt a chaptert, leginkább az amatőr, kezdőbb játékosok. De hát így jártak, legyenek jobbak. Én is megszenvedtem azért, hogy ilyen jó legyek a Book 2 Chapter 2-ben, nekik is ezt kell tenni. Hát igen, Nagisa visszatért. És jó kis boss fightot vívtunk vele. Na én megköszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett. Én Poison voltam, majd még találkozunk. A Chapter 3-mal, hogyha kijön, meg még be is gyakorlom, de lehet a Snowy event lesz az első. Úristen, milyen nő jött ide. Menjél csak innen. Na, sziasztok, jók legyetek.